A tortúra, szavazott a tortúrája, starthely. Nagyon sokat jelentő starthely és start megvizsgálása után. Még kell rendeződni a kiváltoztatón. A mai versenyünk zsúriájokra Darabó István úr. A mai versenyünk vezetőbírója Üdesi Erik. Versenyigazgató Csire Sándor. Mai versenyen a 1-es startszámot kapta Tabaka Róbert Debrecen színeiben. Sorsolás Kovács Rolandnak a 2-es startszámot kapta Gyula Salakon régi motoros, bár fiatal emberőnő. Bulgáriai versenyllicenszel 3-assal Milán Manet. Ezért 1999 egyéni magyar bajnoka az elhihetetlen Ivani Sándor. Különköszönet Ivani támogatóinak, Terlei Kabának, Kónya Sándornak, Szegvári Gábornak, a Don Pedro Pizzériának és Török Lászlónak, hogy elköltötték a mai versenyét Ivani Sanyinak. 5-össel Debrecen színeiben Tabaka Józsi! A 2012-es év is bajnoka, 2013-ban nem hirdettünk magyar bajnokot. 6-ossal Lukasz Frick Lengyelországból. Ide is menné 7-essel Mihály Petjerencét, 7-essel Vamosi Norr. 8-assal Ausztriából Janik Gries. 9-essel Nagy Patrik. 1998 bronzérmese junior VB döntős 10-essel Fekete Sándor. Nagy Patrik romániai licenssel. 11-essel Lengyelországból érkezett Mateusz Vicsorek. És 12-essel utolsó körversenyzőként ugyancsak lengyel barátunkat köszönhetjük, Csegos Bassala. Det kan fan megbeszélni bármit. Ja, hogy itt beszélnek.
első futamot láttuk, melyet kettes tartalma a versenyző visszatérő Kovács Roland nagycsalád színeiben nyert meg, végig ott übörgött mögötte Tihanyi Sanyi. Érdekesebb lett volna a verseny, hogyha nem emeli el esetleg a startnál Tihanyi a motort, de így is végig szoros volt az első két helyen, harmadik hármassal Milán Manev Bulgária és negyedik egyessel Tabaka Róbert Debrecen. Egészen jó kis futamot láthattunk a második futam keretein belül, nem beszélve arról, hogy debreceni győzelem, a Tabaka Józsi utcahosszal nyerte a futamot, reméljük kitart ez a lendületet, a startkészség egészen a verseny végéig, második helyen még nagyobb örömünkre is. Magyar fiú, azaz Magosi Norbi végzett, harmadik hatossal Lukas Krüpp Lengyelországból, és negyedik a 8-as startszámú Janik Klin, Ausztria. Így megy el egy pont, a kettő helyett egy pont lett Fekete Sanyi jutalma, hiszen hibázott és így harmadikként ért célba, második lett a 12-es lengyel Csegos Basara, és első lett, ha már itt fordítva kezdtem el, 9-essel Nagy Patrik. Tehát Nagy Patrik, Basara, Fekete és a 11-es startszámmal versenyző Mateusz Vicsorek lengyel fiú negyedikként, azaz pont nélküli helyen zárta a harmadik futamot.
Negyedik futamot láttuk, melyet meggyőző fölénnyel, magabiztosan motorozva, 9-es Nagy Patrik nyert, így újabb 3 ponttal gyarapította a pontjainak számát. Második helyen 2-essel Kovács Roland nagyhalász, harmadik Magosi 7-essel, aki úgy látszik műszaki gondokkal is küzdött, és negyedik helyen Tavaga Robi végzett. Hölgyeim és uraim, az 5. futamot láttuk, mely legmegtesebben a piros sapkába versenyző 8-as tartszámú Jani Quinnek sikerült, műszaki gondok miatt nem tudta befejezni a futamot. Így a 6-os tartszámmal versenyző Lukács Krit Lengyelországból nyerte a futamot, 11-es honfitársa Mateusz Picsorek előtt, és harmadik 3-as tartszámmal Bulgáriából Milan Manet. Futamot láthattuk, 2-ből 2, mondhatja Tavaka Józsi, és ezt is ugyanolyan magabiztosan és fölényesen nyeri. Kiváló formában van ma, úgy látszik, elnek kiabáljuk, kövé a 3 pont, második Fekete 2 pont, nagyot küzdöttek Tihanyi Sanyival, Tihanyi a harmadik, 1 pont, és negyedik pont nélküli a 12-es Csegos Bassara Lengyelországból.
7. futamot láthattuk, melyen Fekete Sanyi régi szép időkre emlékezve igen jó startot fogott. Egy kör után azonban belülről Tabaka Józsi előzni tudott, így Tabaka nyerte a futamot, Fekete a második, Mateusz Icsorek a lengyel fiú a harmadik, így Tabaka Robi ebben a futamban is negyedik. Hát a 8. futam egy aranyos jelenetet voltunk szemtanúi, hiszen a verseny 4 körön át tart, ez egy pontjába került a 3-as startszámú Milán Manevnek, ő lett a harmadik, a 13-as tartalék David Batura a második, és a futamot 12-essel lengyel fiú Csegos Vasara nyerte, övé a 3 pont.
9. futamot láttuk, amely igencsak színvonalas volt, együtt volt a 4 motoros, majdnem a 4 körön keresztül. Magosi támadta a későbbi győztest, aztán Tihanyival is volt egy kellemes ütközete. A sorrend végül is első 6-ossal Lukas Krit Lengyelország, második 7-essel Magosi, harmadik 4-essel Tihanyi, és negyedik pont nélküli 9-essel Nagy Patrik. Tizedik futamnak lehetünk személy és túltanúi, amit nyert a pirosba 12-essel versenyző Csegos Basara, aki igen kemény és férfias start után kiszorította a Magosi Norbit. Így ő lett a második, már a startnál keményen egymás mellett motoroztak. Jobb pozícióba fordult a lengyel fiú, és meg is tudta őrizni vezető pozícióját, tehát ő nyerte a futamot Magosi Norbi előtt, illetve Tabaka Robi előtt. A 8-as versenyző most sem tudta lebonyolítani a futamát, start után műszaki gondjai akadtak újra.
11. futamot láttunk, mely ugye nehezen indult el, de teljesen jogos és figyelmes bírói döntés volt, hiszen a depókapu nyitva maradt, azért kellett késleltetni a megismételt startot is, de utána a start után kemény törekedés a következő eredményt hozta. Tabaka Józsi nyerte a futamot, második lett a 6-ossal versenyző lengyel fiú, aki szorgalmasan gyűjtögeti pontjait, Lukas Krik, harmadik 2-essel Kovács Roland, és negyedik 10-essel Fekete Sándor. Augusztus 20-án megörventetett bennünket egy futamgyőzelemmel, és az elnyújhatatlan Subi most is 3 pontot gyűjt a 12. futamban, és felveszi a versenyt még a fiatalokkal, 51 évesen is. Gratulálunk! Második helyen 9-essel Nagy Patrik, harmadik helyen 11-essel Mateusz Vicsorek, és negyedik pont nélküli helyen a 3-as tartszámú Minál Manev végzett ebben a futamban.
György, harmadik 9-essel Nagy Patrik és negyedik 2-essel Kovács Roland. Akik kilátogattak ide a Gázvezeték utcai stadionba. Magosi Norbi nagyot motorozott, csak úgy, mint a vetéktársa ebben a futamban a 6-os Lukas Fritz sportszerűen kemény férfias küzdelemben döntötték el egymás között a 3 pont sorsát, és a döntőben azt hiszem, mind a ketten megérdemlik a döntőbe kerülés. Közben a 12-esen versenyző Csegos Vasárral búcsúzott önöktől, hiszen ő ebben a futamban csak a negyedik lett. Harmadik lett Fekete Sanyi, második a lengyel fiú, a 6-os Lukas Fritz, akit az imént dicsértem, és nagy örömünkre Magosi Norbi nyerte a futamot, és ezzel ő is a döntőben van. Tihanyi, Magosi, Tabaka és a lengyel fiú Lukas Fritz alkotja a perceken belül sorra kerülő döntő futamot. Boldogan, régi emlékezett Tihanyi Sanyi és a közönség felé. Tabaka is, Magosi is, és Lukas Fritz, a lengyel fiú. Újra bizonyítja a lengyel halasztotósport erejét. Tehát a 15 pontot gyűjtött Magosi Norbi. Egyelőre a kék volt szimpatikus, majd egy kis fehérre való barátkozás, de nem emelte föl a tárcsát, tehát még nem dőlt el semmi. És akkor, hogy azok a bubi trükkök hogy fognak, alul, oldal, milyen a tavaly állapota, hogy áttékelezett, milyenek az ellenfelek. Sok-sok minden figyelembe vételével dőlhet, hogy 4 pozícióból kezdi a döntő futamot Tabaka Józsi, majd a lengyel fiú, és eldőlt a fehér.
írni a futamtáblába, hogy fejéről 5-össel Tabaka. Nem az elődöntő? Hatossal ugye a lengyel film, hiszen az összpontszámai alapján 11 pontot gyűjtött. Versenyszínás értelmében a zárójelben jelenek 2 percnél tovább nem tölthetnek időt a kiválasztással a versenyzők. Keményen dolgozik a Lukasszony. Jönni a sárga, most a kék és a leggyorsabb, a leggyorsabb. Az, amíg jó kedvünk van, és egészségesek a versenyzők, zárójön a bezárva. Tehát 5-ös fehér, sárga 6-os, 7-es kék, és 4-es piros, azaz, ahogy a versenyszólágot Kumelő, Tihanyi, Magosi, Tabaka és Lukasz. Tabaka Józsi nyerte, a nagyon jó startoló lengyel fiú még egy fél, majdnem egy körön át vezetette, aztán belülről Tabaka erősebb volt. Másodikra nagyon szépen és kerekesen versenyző lengyel fiú Lukasz Krik. Tihanyi Sanyi még egy kerékkel köszöni meg a szurkolást. Az első 3 helyezettet már is kérjük a dobogók közelében, ugyanis leszálltak a vaskarimbákról. Szornál.
A Józseftől kapja meg a jól megérdemelt jutalmát, valamint egy kicsit egy külön kislánytól. A mai versenyünk második helyezettje, a 6-os sarkában versenyző lengyel fiú, Lukács Ries. Gratulálunk neki, minden keretesen küzdött. Igen, küzdött teljesítményével megérdemelte a második helyet. Ugyancsak időket szabad a Józseftől, Ukránöktől vette át a megérdemelt jutalmát. És a mai versenyünk egy sor nélkül minden futamát megnyerve, az első fordulóban is lepélye négyedét, hogy hát egyik főjeszélyes, Tabaka József! Beválhatok a képbe. Gyönyörű lányok, Varga-Piroska, Halász Valentina, Rácz Alexandra és Tatrava Erdélybe voltak, és színvonal elő. Köszönjük szépen megtisztelő figyelmüket. Találkozunk Nagyhalázon, vagy aki nem ér rá elmenni Debreceni legközelebbi verseny, október 23-án. Itt egy nemzetközi csapatverseny. Bonyolítunk el, ha minden rendben van, és miért nem minden